szeretnénk Gyöngyöt, én Balogh Béla vagyok, és megmondom őszintén, bizonyára észrevettétek, hogy ő elnyomott és keseredve. Egyszerűen nem értem az embereket, nem tudom őket követni, bármire is szeretném. Ugye láttuk azt, hogy 27-én az internetes jelentkezés a sokkal kevesebb volt, mint a mai negyedéki rendezvényre. Ehhez képest háromszor olyan tömeg jelent meg, mint most. Nem értem az embereket, hogy mennyivel lesz különb ember, mennyivel lesz jobb hazafi, hogyha rányom arra az ötleszek gömbre, és közben nem jönne. Én azt gondolom, ti, akik megjelentetek, ti vagytok ennek az országnak a büszkesége és a reménységei. Látni rajtatok, hogy szeretnétek változást, hogy nem adjátok az otthonaitokat. Mert fogjuk egymást védeni! Igen! Ha ennyien vagyunk, hát ennyien! Igen! Akkor is meg fogjuk egymást védeni! Egyes kiakoltatáson odaállunk, tőkeményen, és megmutatjuk, bármilyen döntés születik, mert a kiakoltatásokat nem fogják leállítani. Hát megvédjük egymást! Én nagyon örülök, hogy egyáltalán eljöttetek. Nem tudjuk, hogy még lesz ezt követően. Most jött bentről az a hír, de nem megerősített. Szeretném megvárni, hogyha valaki kijön és eredményünkbe mondja, de árfolyam, tehát nekünk döntöttek. Ha igaz, amit az előbb taglaltam az árfolyamléssel kapcsolatban, hogy elpofátlanodtak a bankok, mert az teljesen abszolút tiszta profit volt számukra, 1%-tól felfutott egész 5,1%-ig, amit én találtam, pedig elég sok elszerződést megnéztünk. Egy munkafogtató csupa, maga az ítélet, ha igaz, az indexelőből idézek, tehát mindenki vegye úgy, tehát de ha igaz. Megszülte nagy izgalommal várt ítéletét a kúria, nem nyilvánították semmisnek a devizétel szerződéseket, de figyeljetek! A testület döntése életben tartja a szerződést, ám tett egy kiegészítés, miszerint az alkalmazható árfolyamrés 1% lehet. Mi ez, ha nem közröhely? Mi ez, ha nem banánköztársaság? Pont arról beszélünk, hogy ez tiszta, extra profit számunkra. Devizában nyilvántartott hitelnél nincs deviza, vétel és ár, és eladási árfolyam közötti különbözet, mert egyetlen egy deviza vételért eladási bizonylatot sem tudnak felmutatni. Tisztán manipulatív, fiktív az egész. Leért a 2004-ben a Budapesti Értéktőzsde tanulmánya. 2005-ben a Magyar Nemzeti Bank tanulmánya, hogy a teljes devizahitel ügylet több mint 86%-a mögött, a hitelezés mögött fiktív, mondom, kihangsúlyozom, fiktív deviza mozgás történik. Erre fel pedig erre a fiktív mozgásra, erre a fiktív árfolyamkülönbözetre, ezekre a fiktív kamatokra a valós életünket adjuk teljes egészében. Így tudjuk magát a fiktív pénzt, a fiktív kamatot a valódi életünkkel fizetni. Ezért vagyunk adós rabszolgák, ezért igazán egy rabszolga ország ez. Köszönöm. Honfitársaim! Ebből a mai napból is kiderül számunkra, legalábbis remélem mindenki számára, hogy egy nagyon gusztustalan, nagyon durva, körmönpont háború folyik a nemzetünk ellen. Ez az egyik, ami most történt, az egyik csapás. De ezen kívül még számtalan van. Én arra biztatok minden kedves honfitársamat, felejtsük el azt, hogy ezek véletlenül csinálják. Ezek szándékkal el akarják szent hazánkat foglalni. Nem engedjük, nem adjuk sem a házunkat, sem a hazánkat, sem a becsületünket. Megőrizzük az őseink által ránk hagyott szent földet, az utolsó csepp vérünkig. Rengeteg vérünk van, csak még nem tudjuk. Hajrá, magyarok! Még annyit szeretnék mondani. Azt gondolom, és szerintem annak kell lennie, hogyha bármilyen döntés is felhoz a kúria, hogy akkor azonnal, ha mellettünk dönt, akkor azonnal követelni kell a kilakoltatások azonnali leállítását, és a 25-i banki bankok után, hogy bementünk a bankokhoz, azután a legegyszerűbb, legjobb formája ennek az, hogy elmenjünk Orbán házához, és ott fogjuk követelni. Elmegyünk! Igen! Igen! Igen!
Laci? Azt mondja, hogy a kilakoltatása megállítását követeljük. Természetesen a devizahiteles probléma megoldás egy fontos, nagyon fontos elem ennek a gyalázatos ügyrendnek. Fel kell írni a figyelmet egy mai adatra, hírra, amit egy fiatalasszony adott át nekem, egy aktát. Az van benne, hogy milyen módon tudnak még emberektől lakást elvenni. Olyan lehetetlen ügyel találkoztam, amit muszáj vagyok megosztani önökkel veletek. Tehát arról van szó, hogy az illető hölgy vásárolt egy lakást, ki is fizette, hitelt nem vett fel. 6 év múlva érkezett hozzá egy csekk, hogy kell neki befizetni 10 millió forintot, mert az építtető annak idején projekthitelt vett fel és nem fizette. És úgy néz ki a dolog, hogy ez Magyarországon további több ezer lakást érint, több ezer lakástulajdonos, aki jó hiszeműleg felvásárolt, megvásárolt a élete ingatlanját a maradék kevés pénzéből, és most kiderült, hogy tulajdonképpen még egyszer ki kéne fizetni a lakását, különben elveszik tőle. Azért, mert abban a gyalázatos jogrendben, ami a kúria éppen most még egy íre, egy pontot feltett, benne van az is, hogy azok is elveszítették a lakásukat, akiknek semmilyen tartozásuk nincs. Gyilkosok, rablók, senkiháziak. Emberek, úgy tűnik, a háború ellenünk folytatódik. Úgy tűnik, hogy nem sikerült a mai napon egy csatást megnyernünk. De azért nem, eddig, mert nem voltunk elég kemények. Nem hagyhatjuk tovább, hogy kifasszanak. Egy klasszikus sorok nektek most idézni, és talán magatok is rájöttök, hogy miért kell Orbán Viktor házához vonulnunk innen, nagyon hangosan és nagyon határozottan. Figyeljetek! Utcára vele! Az azonosítót tegyék fel a rendőrök! Mivel mi is nálunk is van igazolvány, ezen ne felszólítjuk önöket, hogy azonosítót tegyék föl! Egyáltalán ott van az a szép reményű gyerek, az az agyament, otthon van. Lehet, hogy most mindjárt elmegy. Jogokban elszerzeti a kormányt egy demokráciában, a nép akarat ellenében kormányok, az emberek végéletek és beszélyeket. A népnek jogokban elszerzeti a kormányt egy demokráciában, a nép akarat ellenében kormányok, az emberek végéletek és ha a nép ellenében kormányoz, akkor el kell kergetnünk. Nem hagyhatjuk, hogy kifasszák a népet. Nem engedjük! Ki jön Orbán Viktor házához? Ha visszagondoltok a múlt kedre, és megnézzük, hogy hányan vagyunk itt a múlt kedhez képest, egy nagyon nagy tanulságot levonhatunk. Múlt kedden nem volt véletlen a halasztás, miért nem? Hát az a tömeg már veszélyt jelentett a bentülő urak, nem hívunk se uraknak, se hölgyeknek őket, hanem a bentülő hazavárulóknak. Nem merték kiléretni annyi ember előtt az ítéletet, nem mertek se akkor, se most a szemünkbe nézni. Ezek a mi választott árulóink, ugye? Ezek a mi fizetett belső ellenségeink. Csak hogy tisztában lehetek velük. Emberek, megvárjuk a hivatalos ellensfoglalást, és aki jön velünk, az majd szorosan jöjjön megyünk, és megmondjuk el, hogy mit követel a magyar nép. Tegyen fel a kezét, aki jön! Tegyétek fel! Mindenki! Figyeljetek ide egy kicsit, amikor elindulunk, a hangosítóautó meg fog fordulni. És a hangosító autó után besorakozva nem előtte, nem mellette, hanem mögötte. Én mindig figyelek rátok, hogy le ne maradjatok, nem megyek gyorsan, mert meleg van, de mindig utánam gyertek. Nagyon figyeljünk egymásra, senkit ne érjen közlekedési baleset, a rendőrség a vonulás útvonalát biztosítja. A másik autó az pedig a sor végén fog jönni, csak úgy álljatok itt most fel, hogy majd meg tudjunk fordulni, amikor elindultunk. Nem
Köszönöm, hogy megtaláltad.